Hallod, annyira féltem az alját, ugye nincs benne tapasztalatom, csak azt látom, hogy nagyon alacsony. Jaj, drága gumiaim, csak nehogy nekem szeg legyen. Hova mész, ombre? Ne menj már oda. Te sírás, elkaptál. Dolgozol, de nyaralsz. És nem azt nézem, hogy most az én zsebemből, mert itt az én zsebemből kiesett 60 euró, hanem az, hogy este lementem egy pubba, megnéztem a meccset, megittem egy sört, feleségemmel bejártuk a várost, ugye a WhatsAppon keresztül küldtem neki, ő nagyon szereti ezeket a bejelentkezéseket. Sziasztok, végre itt vagyunk a Scaniában, és már is a második útunkat fogjuk megkezdeni. Kaptam egy pótkocsit, és ezt a melót még én nem csináltam. Menni kell le Olaszországba, Torino alá. Ma szombat van, hétfői lesz a lerakó, mára van még 9 óra vezetésem, és megyünk München, Innsbruck, Brennerhagen keresztül lefelé Torino alá. Itt vagyunk jelenleg Würzburgnál. Videótartalmat ma is, mint mindig találsz. Rendben, felkapcsoljuk a ledes lámpát, és startolhatunk is. Egy autóhofban állok itt Würzburgnál. Annyi, hogy valami oknál fogva itt a német megtiltotta az autóhof körüli parkolást, de ide fent még volt egy hely, mert ugye én nem szeretek beállni így a tömegbe. Ennek vannak okai, én szeretek így magamba lenni. Ma reggel lesétáltam ott ugye az autóhof, lezuhanyoztam, nem a pénzről van szó egyébként, mert bementem én is most ott vacsoráztam, ha pedig ugye beállok, akkor le tudod kajálni legtöbb esetben a parkolásodnak az árát, úgyhogy teljesen mindegy, én egyszerűen csak szeretek így magamba lenni. A német eddig még ilyet nem csinált, itt majd mindjárt látható, adunk rá egy kis fényt, hogy lássátok itt az éjszakai fényeket. Eddig ilyen vad, ez a fenti tető szúrót tettem rá, de ezeket kitette ide valami érthetetlen módon, mert eddig egyébként pont ezen a helyen parkoltam a legtöbbet. Oké, na most mennünk kell első körben tankolni, ugyanis alig 20%-nyi az üzemanyagom, és ugye ilyenkor már nem mondja meg neked senki, hogy hol tankoljál, mit csináljál, mivel én vagyok a főnök, a boss, de ne is nevezzük így, hogy főnök, ez olyan csúnya magyaros elnevezés, inkább legyen tulajdonos, kész. Erről is fogok nektek beszélni, jó? Tehát jön ez az Út a Scaniáig című videó, és abban elmondom, hogy hogyan jutsz hozzá ilyen kártyákhoz, milyen feltételei vannak, természetesen, hogy milyen engedélyek kellenek az autóhoz, szóval mindent el fogok mondani, mennyibe kerül, megéri, nem éri. Jó, tehát kicsit majd számolgatunk. Fogyasztása, biztos sok voltokat érdekel így rögtön az elején, bár itt a sötétben nem sokat akarok nektek kamerázni. Képzeljétek el, hogy 26,2 liter, úgyhogy volt rajtam egyszer 25 tonna, majd utána most 12. Tehát mondjuk ilyen középsúlya 26 tonna, átlag középsúlya, vagy 26 literes a fogyasztásom. Hibátlan, én úgy gondolom. Jó, menjünk lefelé, és amint kicsit kivilágosodott, akkor folytatom. Megérkeztünk Münchenhez, és ki kell menjek vásárolni, ez pedig a 94-es pályára rámenve az első kijárónál tudom megtenni. Na most, picit a kamion vezetéséről szeretnék nektek beszélni, de inkább bemutatni. Tehát adaptív tempomat, be van téve most a tempomatom 89-re van állítva. Az előttem lévőnek pontosan látom a sebességét, itt középen nekem mutatja, 85 km/h megy az előttünk lévő kamion, és be tudom állítani neki, hogy hány másodpercre maradjak le tőle. Nekem most 3 sávra van állítva, tehát nagyjából egy olyan 6 másodpercre vagyok az előttem lévő kamiontól, és ez ugye két bólya közti távolság 50 méter, olyan
most 60 méterre lehetünk, tehát bőven tartjuk a követési távolságot. Amennyiben ez a kamion előttünk fékez, vagy gyorsít, akkor mi is ugyanígy fogunk cselekedni, de ezt a kamion magától csinálja. Ha most ő felgyorsítana már 90-ig, akkor persze, akkor csak annyi felgyorsul, az enyém 89, az a plafon, ebben ott le van szabályozva, és onnantól kezdve ez eltávolodna. De itt nézzétek meg, most 83-mal megy, én nem fékezek, mindent automatán csinál a kamion. Tehát nem kell se fékezzél semmit. Egészen 10 km/h fogunk lassulni, és mész a forgalommal. Tehát a legjobb, hogyha vannak előtted, ha bejönnek közénk egy másik kamion, addig, amíg annak nagyobb a sebessége, addig nem fogunk lassulni, viszont amennyiben ő elkezdene előttünk befékezni, akkor szépen lassulunk, nézzétek, továbbra is, tehát fékeznek előttünk, 77-tel mennek, mi 82 vagyunk mögötte, szépen rágurul, de már csak gurítja, és fékeződik magától. Tehát lényegében neked odáig jutottunk, hogy luxus lakásban ülsz, mocskos sokat keresel, és csak fogni kell a kormányt. Szó szerint. Megy magától, megy a forgalom, te meg mész vele. Szóval ez így nagyon lightos, nagyon könnyed. Jó, tehát igazából itt tényleg a probléma, ahol van, az már csak a lerakóhely keresése. Persze nem muszáj megbíznod a szenzorban, és nem is kell megbíznod a szenzorban, mert ha az elromlik, és te épp egy újságot olvasol, csak fogod a kormányt, hogy éppen menjél. Ha lemész a sávról, ugye akkor is bebereg, nézzétek. Ez most így felsültünk ezzel, ez most nem berregett be, nem tudom egyébként miért, be van kapcsolva. Ennek lehet állítani az érzékenységét. Nekem igazából a tehát ne legyen nagyon érzékeny, úgy van beállítva. Tehát látod, magától belassultunk, 67-tel megyünk most, itt pedig jobbra tőlünk a Müncheni Aréna látható, ami ugye éjszaka ki szokott lenni világítva. Tehát így a dugókban ez egy nagyon jó dolog. Viszont hátrány az, hogy nagyon be tudsz bambulni. Például utolér itt a sor egy lakóautóst. Kikerüli mindenki, te pedig így bele bambulsz, és azt fogod észrevenni, hogy mész a lakókocsis mögött, éppen 75-tel merő annyival megy. Érted? Tehát azért kicsit el lehet mellette bambulni, az az igazság. De egyébként csak gurulsz a sorban. Így viszont nem nagyon veszed észre, hogy araszolsz, vagy bármi egyebet csinálsz, mert nem kell váltogatni. Tudod, régen, én is kezdtem 15 évvel ezelőtt, hogy ez a pofozós váltós Renault Premiummal dolgoztam. Az úgy nézett ki, hogy az alsó-felső sor között kellett pofozgatni a váltót. Gondold el, itt belassultunk, lehet már akkor tettem visszapofoz, kuplunk, stb. Aztán emelre pofoz, kiállt az embernek a keze meg a lába, most meg ennyi. Kicsit félő viszont, én annyit, hogy az ember gyarló. Minél jobban a technika rádolgozik, annál jobban jönnek majd szerintem ezek a hülye gyerekek. Tudod, hogy most már ténylegesen fékez a kamion magától, bár erre senki nem vállal garanciát, hogy ez meg is fog állni, csak elvileg fog neked fékezni, mint lásd az előbb a sávtartó, ott is elvileg jeleznie kellett, mégsem jelzett. Tehát jönnek majd a hülye gyerekek, akik például ide felül az ágyra, és majd innen akarja vezetni a kamion, mert végül is lehet. Lehet, csak más emberek életével ne játszunk. Nézzük, megáll a sor, tehát 10 km/h viszont fog egyet csippanni, hogy kikapcsol az a tempomat, és onnantól kezdve átadja neked a vezetést. És innen, mivel a tempomat továbbra is 89-en van, most megyünk 45-tel, tehát magától fog gyorsulni. Ha gyorsul előttünk, tartjuk a követését. Na most ugye minél kisebb a sebességünk, mivel másodpercben van megadva és nem méterben a követési távolság, így minél lassabban megyünk, annál közelebb fogunk kerülni az előttünk lévőhöz. Oké? Tehát ez majd fel fog nektek tűnni, de szerintem már most feltűnik, hogy közelebb vagyunk így 50-nél. Fékez. Persze én folyamatosan készülétben vagyok, hogyha bele kell nyúljak, akkor belenyúlok. Hát igen, eljött ez akkor is, hogy ezt is megéltük. A következő lépés ugye az lesz, hogy teljesen nullára fogja fékezni, és el is fog indulni magától, akkor már ténylegesen csak a kormányt kell majd fognod. Szóval így nagyon kényelmes vezetni ezt a kamiont, nem fáradsz úgy, az ülés nagyon kényelmes, és mint mondtam, a legjobb, ha van előtted valaki. Teszteltem Bundesen, azaz országúton is, figyelj, annyira kényelmes. Beteszed, megy előtted mondjuk egy német ilyen 65-tel, beteszed a tempomatot 70-re,
és szépen húz magával, neked csak kormányoznod kell, pedálokhoz hozzá nem kell érned. Megérkeztem Ausztriába, sajnos történt egy kis probléma, méghozzá is az, hogy Olaszország irányába tilalom volt tegnap. Azt mondja, hogy szombaton reggel 8-tól délután 4-ig, viszont így az Olaszország felé vezető úton, tehát hogyha bejössz Kufsteinnél, mész Olaszország felé, ott is tilalom volt már 10-től délután 3-ig, 3-tól pedig megkezdődik a szombati általános tilalom. Tehát Ausztriában minden egyes hétvégén délután 3-tól vasárnap este 10-ig senki sehova. Hát maximum a hűtősök. Van, hogy eljön az a pont, hogy egyszer az ember nem bír tovább megülni. Most már azt mondja, hogy 7-8 hónapja nem edzettem. Na, eljött az a pont, amikor egyszerűen nem jár semmi más az eszembe, csak az, hogy menjünk már és kocogjunk, vagy valamit csináljunk, mert egyszerűen megőrülök. Erről is ígértem nektek videót, meg fogom csinálni, hogy miért nem edzettem, hogy sérültem meg. Viszont akkor nézzétek meg, hogy hol vagyok, tehát áll itt előttünk egy román srác, és van itt egy ilyen, hát kijelölt kút, itt tankoltam, ott van szembe a WC, hát a bal oldali lenne a zuhanyzó, de az be van zárva, és tehát itt áll a Kufstein alatt. Ilyen szép hegyek, mögöttem áll egy leszen szlovák kamion, és akkor ennyi, itt ilyen erdei rész. Na most a főzés, kérdeznéd, az itt lesz, itt volt, itt készítettem, itt is van még kitéve, tehát valószínűleg itt fogok így főzőcskézni. Jó, úgyhogy nagyjából ez a történet. Itt van mögöttünk az Inn folyó. Jó, tehát menjünk ide le az Inn folyó mentén, kocogjunk, gyors gyalogoljunk. Van rajtam körülbelül 7 kg, ezt le kell, hogy dolgozzam, de szépen, lassan, fokozatosan, és hogy megint feldolgozzuk-e magunkat a félmaratonig, az pedig ki fog derülni. Nos, a környék az nagyon szép. Itt van a Hártölnek a telephelye, hát ott románok, illetve bulgárok dolgoznak már. Itt a sarkon egy diszkó, tehát alig jöttem el pár száz métert. A hátam mögött lennének ilyen bevásárlóközpontok, benzinkút, és akkor el lehet menni egészen fel a hegyekbe. Bicikli sajnos most nincs nálam, ha lenne, akkor el is mennék bicajhozni ide a hegyi terepre. Jó, és le is jöttem az Inn folyó partjára, itt végig lehetne bicajozni, és íme elég gyors sodrású. Én pedig, hát merre menjünk? Mehetünk arra, akkor át tudom menni a szembe oldalba, ott van a város. Itt az épületek mögött van a bevásárlóközpont, de ugye vasárnap az zárva van, egyébként szombaton délután 6-ig van nyitva. Németben pedig teljes nyitva tartás, tehát szombaton este 8 óráig. Szerintem menjünk erre, ez is szimpatikus itt a házak mögött, és akkor végig az Inn folyó partján. Most számolom, hogy 9 hónapja nem edzettem. Fú, hallod, olyan vagyok, mint a rokkantnyugdíjas. Ez a durva, hogy 9 hónapja az ember lefutja a félmaratont, készül a maratonra, megsérül és itt tart. Semmi gond. Látod, megint seggemmel veszem a levegőt, van rajtunk plusz kiló, és változtatunk ismét. Ez pedig csak rajtad fog múlni, senki máson. Tehát el lehet tunyulni, le lehet állni, és onnan fel lehet ismét kapaszkodni. Na nézzétek, csak itt vagyunk. Hát jó helyen. Azt mondja, hogy itt Schwarz. Itt, és akkor most itt állunk. Jó, nem itt, bocsánat, itt állunk. Hát ha lenne bicaj, itt van Jenbach, és akkor innen fel lehet menni ez az Aachen-Seehez. Az azért mekkora über királyság. De nincs bicaj. Gyalog nem tudom hány kilométer. Szerintem itt nem írja úgy, mint németbe szokta. Szokott lenni ilyen kis tábla, de ott nem írja, mindjárt megnézzük. Kufsteint írja jobbra, nézzük. Aha, vannak ilyen táblák nekünk. 5 kilométerre van Jenbach. Az nem sok, még bicajjal se, és gyalog se, bocsánat. Tehát itt, hogyha most végig megyünk a folyóparton, ugye itt vagyunk lent, itt végig megyünk, itt fel tudnánk menni. Egy 45-ösbe. Menjünk el odáig. Egy Jenbach 5. Hát az egy kicsit odébb van, az ilyen 10. Aztán most arra nem vagyok felkészülve, az ugye a 20 km legalább. Ajánlom mindenkinek ezt a helyet.
meg tudtok állni kamionnal, hajrá, majd legközelebb. Igyekszek most több ilyen részt beletenni, mert nagyon régen nem volt a videókban ilyen, hát kimozdulós rész, dereka miatt, bocsánat. De az a lényeg, hogy mostantól lesz. Oké, biciklit legközelebb fogok hozni, egy ilyen összecsukhatós bicajt, és akkor tesztelgetem, hogy hogyan lehet azt itt elpakolni, hiszen a legnagyobb probléma ez. Ó, figyelj, mit találtunk. Ide kénytelen leszek eljönni este. 2 kilométer vagyunk a kamiontól. Figyeled? Hát de futni kéne. Jó, mindjárt várjál. Finom, finom. Le lehet itt menni. Már azért aljasok vagyunk. Soha nem elég, mindig kijebb kell menni, ez az embernek a veszte. Még. Az Inn folyó élő egyenesben. Na és akkor erre megyünk ebbe a Wolfsklam felé, erre fel. Nagyon szépek így az erkélyek. Bírok neki ellenállni, fel kell, hogy menjek. Nem tudom, hova vezet, tehát itt írja ez a ide igyekszek, és elindulunk oda valahol felfelé. Hát ez valami látványosság lehet. Nézzük. Aha. Látod? Nyitunk a világ felé, és mit nem találunk. Ránézzünk kérlek szépen mindenre. Jó. Tehát. Szar lehet itt lakni ilyen zajban, igaz? Sajnos képzeljétek el, hogy fizetős az út. Tehát itt nem is messze meg kellett, hogy forduljak. 4 eurót láttam ott kiírva. Hát nem így készültem, ugye, hogy hozzak magammal a pénzt. Semmi gond, úgyhogy a lényeg, hogy tudjuk ezt is. Majd legközelebb. Hétfő reggel van, 5 órakor indultam el, mert a Brenneren bár át lehet jönni este is, de dupla díjat fogsz kifizetni. Erről egyébként pontosat a www.go-maut.at oldalon tudsz nézni, hogy az éjszakai közlekedés Ausztriában éppen, mondjuk a Brenneren mennyibe kerül, és ezt pontosan ki fogja neked számolni, hogy euró hanyas kamionnal érkezel ide meg. Nekem olyan 44 euró, ha jól számoltam, 44 euró plusz költséggel járt volna az átjövetel. De mivel nem sok értelme van, mert gyanítom, hogy vasat fogunk visszarakodni, azt pedig ma már nem tudjuk felvenni, hiszen 570 km volt annyit kell lefelé menni, onnan viszont a vasfelrakó 330. Tehát azt lássuk be, hogy barátok közt, és főleg így, hogy a Brenneren megyünk, meg bundesezni fogunk, ezt így nem tudjuk megcsinálni. Úgyhogy lemegyünk, lerakodunk, amennyit tudunk, visszajövünk, már ha ez lesz a munkánk. Ennyi igazából a dolgunk mára. Rendben, szokásunkhoz híven jöjjön az utolsó 5-6 kilométer. A céget, vagy hát inkább a célpontot nagyon nehezen találtam meg. Műholdas képen tudtam kikeresni csak, de még ott se volt egyértelmű, hogy most nekem ide kell jönni. Azt látszódott rajta, hogy egy építkezés a falunktól kicsit odébb van. Na most, hogyha a falut adom be neki, akkor egy utcával lejjebb megyünk, viszont nekünk feljebb kell jönni. Verdunó. Jó, ezt ki tudod keresni, tehát Verdunó, és ha most ránézem műhold képen, akkor fogod is látni, hogy felette van egy ilyen építkezés, oda jövünk, 12060-as a körzetszáma, tehát Torino alatt fogod találni. És annyi van megadva, hogy Strada Comunale del, hát elvileg
004. Baromi jó. Írja Verdunót. Erre itt el is támadunk. Már hogyha a másik úton mennék, tehát nem lettem volna elég körültekintő, akkor tenni kellett volna egy kör, de ezt inkább térképen jobban látjátok, ha akit érdekel és megnézi. És akkor itt elszambázunk, és innen 5 km. És én úgy tervezném, mert persze megnéztem már utána utcaképet, ugye a Google autója itt elment, és így le tudtam csekkolni, és nem ír semmit. Az a durva, hogy semmit nem ír az út széléről, hogy ember, neked menni kell valami. Tudod, mi van megadva? Figyelj, MGR Verduno. Hát, alapból biztos jó, csak ezt is sehol nem írja, sehol nem találod a Google-ön. Hát ez a régi időkben egy óriási nagy szívás lett volna. Egy ilyen cégnek a megkeresése. Tudom, sokan hívei vagytok ennek a koordinátának. Én nem szeretem így elcsépelni ezt az egészet. Tehát én valahogy nem az én világom ez a koordináta. Ennyit azért hagyjunk meg benne, hogy legalább egy címkeresés, egy kis kommunikáció az itteni emberekkel, feltalálom magam, hogy mégis megoldottuk. Ne az, hogy egy pontot követek egész úton végig, hogy hajós kapitányként élem a mindennapjaimat. Legalábbis nekem unszimpatikus, de természetesen mindenki úgy csinálja, ahogy neki az könnyed és pozitív. Közben pedig már sasolom a parkolókat, hogy hol lehetne itt majd leparkolni, illetve hogy van-e bevásárlási lehetőség, mert kellene egy kicsit shoppingolni. És csak ez a jó fejkamerában, ezt szeretem, mert igen, azt mondom, hogy nézd csak, és le lehet nézni. Ezek csak, hogy leparkoltak, bár egy izére megér. Egy parkolást azt megér. El lehet innen menni elvileg. Az útvonal egyébként azért nem veszek fel, ugye megbeszéltük már autópályát, mert baromi unalmas. Tehát semmi nem volt szála, jóstenek, forgalom se, de semmi. Nagyjából ugyanezt látod, csak itt legalább van valamennyi történés. Fagyizni most nem fogok venni, mert diéta van, tehát se pizza, se fagy, se semmi, tehát szigorú diéta van, zöldséget fogok venni, salátát fogok készíteni. Ugye most a kamionban egyenlőre még nem főzök, de tehát valamit enni kell, és jobb hiány zöldségeket, tehát ne gyümölcsöt se, maximum limitáltan. Úgyhogy erre odafigyelünk. Hőmérséklet 29 fok. Fogyasztás 25,8. Hát ezért választottunk. Egyik ok ez volt, hogy Scaniát szerettünk volna, így van, nézzük, Bra. Azt írta ezt a Bra, ez ott van nekem. Rajta van valami papíron. Hát az csak a szokásos olasz útvonal. Hát 3 kilométer múlva érkezünk meg a letérőhöz, de szerintem a darokat látni fogjuk. Még ott van, és csak 2016-ban kezdték építeni. Jó, ez most oké, de ez a technikának köszönhető, hogy kiszúrod és tudod, hogy mit kell keresni. Elvileg legalábbis az lesz az. Bemegyünk egy épülendő kórházba. Hát elvileg legalábbis én annak véltem. Hát 2006-os kép óta nem, vagy 2016-os kép óta nem sokat változott egyébként, ugyanígy nézett ki. Ezért voltam egy picit szkeptikus. Biztos jó helyre jövünk? Hát, hegyefene. Egyébként érdekes egyenlőre ez a vállalkozás, tudod, eddig csak teszed bele a pénzt, az ember csak így dobja, szórja, hát az, hogy én 3 hónapon keresztül, tehát, hogy úgy legyen a fizetés, hogy 90 napra, hát én azt nem merném bevállalni, pedig sok cég úgy fizet 90 napra, azt gondold végig, 90 napon keresztül fizetsz, és imádkozol, hogy ők is fizessenek neked. Egy kicsit az a patkát nem kellene lemenni. Hát annyira nem szűk befelé az út elvileg. De miért nem táblás semmit? Hát elvileg nem írt semmit a főúton.
Hát arra befizetek. Hogy fogunk itt lepakolni? Hát mert általában az ilyen helyen tudod, ilyen izé van, hogy meghoztad? Jó, oda tedd le! Hát Németországban így szokott működni. Ráadásul dupla magasan van pakolva, szóval úgy alakul a helyzet. Hát a rámpát úgy nem nagyon nézek ki ebből a helyből, bár azért a kórházakban is szokott, hogy ott is van szállítás, beérkezés. Bízzunk benne. Omra, mit csinálsz? Valamit dolgozott a fiatalember. Parkolónk az már van, látod, itt végig tudunk parkolni. Valahol találnánk magunknak egy helyet. És akkor az a baj, hogy látod, nincs egy rohadt bicikliút, hogy elmenjél futni, hát hol mész el? Vagy legalább gyors gyalogolni. Ez a probléma. Hogy lehet, hogy biciklis nemzetnek nincsen bicikli útja, vagy ilyen minimális? Jaj, Itália. Nézzük csak, ebből a következő bemegyünk. Aha, ez az a zöld épület, és ott vannak a daruk. És nézd meg, semmit nem ér, hallod? Bajtani tilos, kivétel. Kivétel nekünk. Jaj, ezek az utak, de. Hát kifigyeltem. Nem kell rögtön egy tolatással kezdeni, oda felbontott átdogozott, te hallod. Jó. Jó, dombról lefele, kedőről lefele még nem tolattam, ne is akarjak. Itt. Ismét a Transconánál dolgozunk. Hát az a tábla ott az volt, hogy célforgalomból vagy rakodás céljából, ha jól gondolom. Az a fa, húzzuk be a nyakunkat. Ja, itt a drága fülkém. Neki egy power üzemmódot, mert izében van Eco-ba. No, kérlek szépen. Bízzunk benne, hogy ez az. Ez semmi egy olyan cégnév, vagy valami kamionoknak erre. Fú, hallod. Uffici ingresso cantiere. Nézzük csak, van itt ombre. Ombre? Bréko, van itt biztos. Na, mehetünk lerakodni, értünk, jött egy ember, itt álltam, meg is van a pihenőm, úgyhogy fél órát itt álltam. De jól elbeszélgettem a portással, vagy hát inkább hallgattam, mert angolul sokkal több mindent megértek, mint sem ugye tudjak konkrétan rá válaszolni, de képzeljétek, mondja, hogy élt lent nagyon régen Romániában, és akkor járt át, hogy Románia akkoriban még nagyon szegény volt, és nem tudom, mit dolgozott, és hogy járt le Szegedre fürödni, és hogy mennyire dicsérte, hogy fú, Magyarország nagyon király, de azt mondja, dolgozott Svájcban, aztán Afrikában, ez tök jó fej volt, nagyon-nagyon szimpatikus volt az ember, tehát nagyon-nagyon rendes volt a portás, és ritka egyébként, vagy a biztonságőr, bocsánat, hogy így beszél angolul, megkínált egy kávéval, először nem fogadtam el, de utána csak jött haverkodott, mondom, figyelj, csinálj nekem egy igazi fasza olasz kávét, mert az olaszok tudnak kávét, azt mondja, na, csinálok neked egy izét. Azt mondja, ez short lesz, mondom, az kell, igazi kis pici eszpresszót küldjél, faj, te a kamionom. Fó, te milyen por jön mögöttünk, most nem látjátok, nincs fejkamera, de elhiszitek nekem, hát látjátok. Tudod milyen, mint a kigyulladt volna a kamion, úgy jövünk egyébként. Fó, ha megállunk, ez utolér. Fó, de hova jövünk, te? Hát a kamera lehet, hogy le fog merülni, ne haragudjatok érte, de gyorsan bepattantam, itt volt az ember, én nem is néztem, már be volt kapcsolva a kamera, és közben nagyjából lemerült. Hát,
De igen, tehát megkérdeztem, jaj, édes Isten, de féltem, hogy oda ne csapni, tehát olyan alacsony ez a kamion. Tehát, hogy kérdeztem, akkor ez egy kórház lesz? Azt mondja, igen, ez egy új big kórház. Ó, cimbora, ez hiányzott nekem az első, vagy második utamon, hogy egy ilyen helyre behozzalak. Jaj, drágám. Hú, hogy nézünk ki hátul. Na de hát, ez van. Még hagyjad még jobb, hogyha nem esik az eső, hogy a sárba aztán küzdhetnék itt felfelé. Foly, hova jön te? Hát igen. Nem nagyon hallod, annyira féltem az alját, hogy nincs benne tapasztalatom, csak azt látom, hogy nagyon alacsony. Drága gumiaim, csak nehogy nekem szeg legyen. Ó, hova mész, ombre? Ne menj már oda! Te sírás, elkaptál! Hát én azt hittem, itt van valami képített plác. De nincs. Jaj! Hát sajnálom, tényleg nem nagyon. A sírás kap el, hogy hova be nem hoznak. Hát nem, terepmódot nem kértünk, nincs benne terepmód ember. Nyögök, mint egy fürdős. Oh, igen, úgy. Mi a dafot is sajnáltam ilyen helyeken, nem szeretek én. Ilyenkor jobb egyébként leállítani majd a klímát, a befújást, mert behozza ezt a port, tudod. Jó, hogy van ebben is gondolom már mindenféle szűrő, de csak behozza. Lássuk a macit, hova kell itt jönni. Na. Nincs rámpa, barátom. Nincs rámpa. Ó, a sírás elkap, még azt mondod, egy helybe forgassam le. Odaálljak le. Jó, de ó, nem néz ide. Fúj, te, hát meg kell fordulni szerintem. De és hogy? Ne jó, ezt megkérdezzük tőle, mert nem láttam az arcát. Nem figyel ide, megint csak. Hát akkor ide jövünk így. Ó, cimbora, hogy fogunk itt lepakolni, de én nem tudom. Hogy ide begondolta? Hát elmondod be, hogy mész be, hülye gyerek. Ja, jó, onnan. Hogy kérdezzek már hülyeséget. Jaj, megint itt vagyunk a szűk helyen. Hogy hiányzott ez nekem az elmúlt 7 hétben? Nem tudtam, mi hiányzik az életemből. Hát ez. Na jó, hogy én megálltam. Így, jó. Hogy fogunk innen kimenni, meg ne kérdezz. De itt van valami felmenetel. Feledben megyünk a izére, a tetőre. Megjöttem. Ma elkezdtem lebékázni az árut innen kívülről vagy alulról. Na most az van, hogy hoznának egy elektromos békát, nem hiszitek el, figyelj, beszorult az izébe, nem tudják kiszedni, ott van benne az épületben. Nem fér ki azon a résen ott, a Manitou próbálja valahogy kiszedni. 4 óra elmúlt, ömlik rólam a víz, nem lenne mobil zuhanyzó, most nagyon káromkodnék így, meg alig várom, hogy végre zuhanyozzak. Aztán ezeket itt most kiforgatom neki, de ezért érte jön. És ha lesz elektromos béka, akkor le tudjuk szedni a felső sort is. Vagyis hát le tudom szedni a felső sort. Tudjátok már, csak ilyenkor mi hiányzik egy jó sör. Alig várom, hogy végre legyen ennek a szarnak, lezuhanyozhassak, meg egyek. Hú, rohadt meleg van, és még itt a felső sor. Végeztem a lerakodással, 5 óra van még 3 óra munkaidőm. Jó mocskos vagyok. Mindjárt kimegyünk innen, és akkor lezuhanyzok, ruhát váltok, nézem, nem kaptam még üzenetet, jó? Egyenlőre a munka még nincs, de már amúgy se hiszem, hogy rakodás lenne. Na, kijöttem ide, és félreálltam az első cég előtt, lezuhanyoztam. Hó, hallod! Olyan alapvető dolgok tudom odahaza, hogy bemész, lezuhanyzol, idekint ez, hogy te le tudsz mobil zuhanyzol, így zuhanyozni. Tudom, hogy minden évben erről álmodozok, vagy áradozok, hogyha egy ilyen rakodás után itt van, előveszem, felpumpálom, nem kell felakaszgatni, csak lecsobbanok. Hallod, nem akartam kijönni a víz alól. Nagyon jó. Fú, de jól esett. Nem hiszitek el, csak akkor jössz rá ezeknek az értékére, amikor nincs. Hogy milyen apró dolgok ezek. Az, hogy te le tudsz otthon zuhanyozni, neked meg idekint ez mindent megér. Nem kell büdösen, mocskosan, koszosan dolgozzál, izzadtan, ruhát lecseréled. Hát ilyenkor a ruhát én gyűjtögetem, most fel lesz téve egy szekrénybe. És ugye be van fújva textil
frissítővel. Hopp, ide kivágódunk. És akkor mehetünk. Hát nem tudom holnap reggel mikor fogunk rakodni, de szerintem olyan reggel 6-ra megyek oda, úgyhogy hát figyelj, megyek még egy olyan 2 órám van. Boltba már nem tudok elmenni, mert itt nem tudok egyet se. Figyelj, menjünk este 8-ig. Helyek között le is jár a 15 órás munkaidőm. 8-kor megállunk, kiveszünk gyorsba egy 9-est, így van, az hajnal reggel 5, egy órára vagyunk a cégtől, jó, tökéletes. Tehát ez a mostani program, és akkor reggel neki eshetünk a vasrakodásnak, utána a vámolásnak, de szeretem az ilyen napokat, és mehetünk hegyi meneten felfelé Ausztriába. Olaszországban nem tudom, hogy láttatok-e már rizsföldeket. Na, itt vannak a rizsföldek. Ez itt Milánó alatt található, és végig egyébként telibe egy nagyon szép, hát mint egy mező lenne, csak vizes a talaj, ugye a rizsnek jó sok víz kell, és mindjárt talán jobban rá is láttok. Valószínűleg én is hamarosan megállok, és akkor lehet, hogy drónozunk is egyet, tehát jobbra-balra nézzétek csak, ezek mind itt a rizsföldek. Így nézne ez ki, ha még nem láttál, akkor íme szép zöld a színe. Nem tudom milyen fajta, de ugye hát mivel az olaszok eszik a risottót, elképzelhető, hogy ahhoz valami, és akkor ugye hát millió egy, nem tudom egyébként, hogy mekkora területeken termelnek rizst, nem rizset, rizst. Annó felhívták erre is a figyelmemet. Érdekességkép, és egy ilyenbe fogok leparkolni, jó? Szerintem egy 10 perc. 100 kilométerre vagyok a felrakótól, hogy teljesen kényelmesen. Figyelj, adja lényeg nekem, hogy reggel Milánóba benne akadja, tehát Milánót el akarom reggel hagyni, tehát állok egy olyan, mint 9 óra 30 perc pihenőt kiveszek, és akkor elmegyünk úgy, hogy ja, 6-ra ott leszünk a cégnél, körülbelül. Jó? Hát nem 6-ra, fél 7-re. És meg is érkeztünk az esti parkoló helyünkre. Itt van nem messze egy folyó. Innen általában egyébként, hogyha ügyes vagy, talán ki lehet menni. Várjál, most annyira nem akarok. Így. És akkor itt is szép. Leparkolunk. Na most WC. Hát ezzel az emberek nem tudom komolyan, mintha az embereknek a élete lenne, hogy WC-n kell ülnie. Hát figyelj, a következő benzinkút innen 30 kilométerre van magyarán. Én általában olyan délután szoktam elmenni WC-re, megvolt, tehát holnap valamikor. Én nem tudom, életemben nem keltem fel úgy, hogy este rám jött volna a szapora, és hú, most nekem menni kell WC-re, tehát holnap innen felkelek, és majd valamikor valahol Svájcba. Érted? Hát ez nálam így soha nem volt probléma, de így tudod betervezni, ezek az ilyen, nevezzük úgy, hogy SOS beállók, mert ez nem SOS öböl, de ilyen mondjuk ilyen parkolós rész, ez van itt neked folyamatosan. Tehát el tudnék menni a következő benzinkútig, úgy, hogy legyek 3-4 kilométer, és akkor reggel felkelsz, kipattant a szemed, gyorsan elmész, WC, kávé. Itt igazából a sorrendet kell tudod felcsinálni, hogyha problémáid szokott lenni reggelente, akkor előbb menjél a WC-re, és utána kávézzál. Vagy előbb menjél benzinkútra, kávézzál, és úgy WC. Ezek ilyen apró trükkök, és akkor nincs vele semmi probléma. Holnap folytatjuk. Reggel fél 7 van, és itt vagyok a cégtől 7 kilométerre, tehát tervek szerint jövök. Ide jöttem volna 6 órára is, de nem lövöm el így a munkaidőmet, tehát nagyjából így beközöltem, hogy ugye 6-kor nyitnak, akkor is itt vagyok a 3-4-7-re, az úgy teljesen tökéletes, nem volt semmi dugó előttem, tehát így szépen át tudtam jönni még Milánón.
és akkor meglátjuk. Nézegettem műholdképen, hogy mit lehet tudni erről a cégről. Elvileg ez egy ilyen normálisabb vas lerakatnak tűnik. Az majd kiderül. Néztem, hogy nyitva tartási idő van-e feltüntetve, de az nem volt. Ez kár, hogy a cégek a Google-ben nem tüntetik fel. Sokszor. Pedig én is eljutottam arra a pontra, és hogy itt a Google-t kicsit fényezzem, hogy mennyire jó, hogy elkezdek keresni például egy fodrászt. És ugye kiad egy városon belül sokat. És nem az a lényeg, hogy még van hozzám legközelebb, mégnek milyen az értékelése. Rögtön ott van, és akkor persze, hogyha beszéled azt a nyelvet, vagy éppen van külföldi és írtad a megjegyzést, akkor már is fogod tudni, hogy épp mit mondanak róla. Ugyanígy vagyok az étteremmel, a szállodával, tehát mindennel egyből az értékeléseket nézem, és ez baromi jó. Hála jóistennek, egyenlőre nem az a tipikus vastelep. Nézzük. Csak itt van egy sorompó. Azt mondja, hogy kérlek szépen a firmánk, ugye SMS-be küldték, Visconti. Mi volt ez? Ez nem az. Hát mert tudod, hogy olaszban sokszor ezek a vastelepek olyan hepehupás, mézbe, poros, mocskos, de nem feltétlen tömegnyomor szokott lenni. Ott van hátul, és csak hát nézegettem, és olyan fura volt, hogy ez olyan kis, úgy egybe van. Aha. Lehetett volna parkolni. Hát figyelj, elég zárva tűnik még. Először leparkolunk. Még szerintem ez a fiatal gyerek még most nyitogatja itt a kaput. No, és mehetünk is befelé. A másik az szerintem lerakodott. Spaniferek, csúszásgátló gumi, tető, minden előkészítve. Hogy látom, először rá kell álljunk a mérlegre. Hát lényegében ez a második tolatásunk a géppel. Alex felébredt. A WhatsAppon már is küldi az üzeneteket, ő is kapott egy új DAF-ot. Úgyhogy nagyon tetszik neki. Nagyon örül neki. Egyből rátesszük a mérlegre, ne kelljen kétszer bohóckodni. Lesznek majd természetesen ilyen drónos felvételek is, de tehát ez akkor, amikor van rá pontosan idő, nem zavarok vele úgy senkit. Hát ezért tökéletes. Nem sokára megérkezek a vámra, ugye ezt a cégem mondja meg, hogy melyik spedícióhoz kell menni, határon kell-e vámolni, vagy nem. Ide most ugye adtak egy címet, és Como előtt ki fogunk menni, és van egy ilyen, hát egy spedíció, vagy egy vámplac, és azon belül a Tierspedhez kell menni. Voltam már, úgyhogy innen legalább fogod te is tudni, hogy hol található ez a vámplac. Tudsz aludni, de csak a külső részén. No, ott írja már a parkolót. Oda kitámadunk. Nem tudom, miért nem írja egyébként a vámplacot. Át kell menni a pálya alatt, és itt lesz bal oldalon.
majd nagyon fontos, hogy nem kell ide visszagyere, hanem ki tudsz menni a vámról is. Egyből fel tudunk jönni vissza a pályára a vámról. Ezt ha eddig nem tudtad, akkor majd most megmutatom nektek. És bízom benne, hogy nem lesznek sokan. Fel kell menni egy ilyen épületbe, hát ott kis zárt hely, és amikor beesnek a sofőrök, jó, tudod, sokan nem zuhanyoznak, oroszlánszag, így tudnám nektek, kicsit oroszlánszag van, de jó. Ilyen helyre jössz, célszerű kérni még egy ilyen papírt, ugye, amit ki kell majd tölteni a svájci határ miatt. Itt zöldet adnak, van, hogy ilyen rózsaszínt kell tölteni. Jó, tehát kérje belőle pluszba egyet, és akkor úgy jössz ide, hogy már csak be kell adni a papírt. Általában fél óra megcsinálja, és mehetünk is tovább. A vámon mi gyorsan átmegyünk, tehát az egy 10 perc lesz határon átmenni, 2 ablakhoz kell menni, és Lustenau határa kell menni. Ide, amikor mész fel, és nincsen papírod, ugye a papír kitöltéséhez kell például a személyi igazolvány számod, jó, tehát az legyen nálad minden ilyen papír, és ennyi, és itt kell bemenni egyből jobbra, oké? Okay? Nagyon könnyen túl tudsz rajta menni, hát nem írja semmi, csak itt, hogy eljössz, és itt ír a centrotír. Ezt ember legyen a talpán, aki ezt így kifigyeli. Így, az Ombre ad nekünk egy belépőt. Írja a rendszámot. Buongiorno. Ciao. Grazie. Jó, nekünk a mi spedíciónk itt van ebbe az épületbe fent. Úgyhogy önször leparkolok valahova, ahova szimpatikus. Hát szerintem ide a piros MAN mellé behajintom a szekeret. Mit szóltuk hozzá? Vagy tegyük le ide. Ja, de nem jó, akkor bezárjuk a Litvánt. Aha, ezekre figyelj el egyébként, mikor leparkolsz, hogy parkolsz, mert valaki nem vesz észre, aztán bezárnak. Addig te nem mész sehova. Jó, akkor jövünk ide előre. Kis séta nem árt, jó? Hát sajnos, ha bezárnak és nincs itt a másik sofőr, mert valahol, mit tudom én, valamit csinál, hát akkor addig itt fogsz állni. Így. És majd itt jobbra fogunk úgyis kimenni, írja is ott a kijáratot bal kézre, és akkor a többit mutatom. Na, én elmegyek, levámolok. Végeztem mindennel, ide, amit kaptam parkolójegyet, azt lebélyegezték, tehát így ki tudunk menni, és akkor itt van ez a bizonyos papír, amit odafent ki kell tölteni, de vannak minták, úgyhogy nem fogod tudni rosszul kitölteni. Úgyhogy ezzel mehetünk is a határra. Jó, előtte viszont én szerintem beugrok ide, és bekajálok. Na nézzük, hogy tudunk innen felmenni, jó, egyből a pályára, illetve hogy van itt a kimenetel. Ezeket, hogy honnan tudod nézni, tehát ugye megkaptad ezt a címet, itt rengeteg spedíció van, itt pedig megkérdezett például a biztonsági őrt, hogy melyik a tied, hogy hol van a tied, és akkor bemész onnantól kezdve, beadod a papírokat, ki van odaadja ezt, hogy tölts ki, van kint egy minta, kitöltöd az alapján, bám, kész. És akkor innen mehetünk rá ugye a határra, ezt leadjuk. Buongiorno. Grazie. Úgy tudsz felmenni, nézd csak, ott szembe velünk írja is, hogy az autópályát, oké? Okay? Ott a bódé előtt látod. Svizzera. Na, ezért én most ide szépen fogom, és mondjuk, ide betolok a lakókocsis mellé, és elmegyek megreggelizni, vagy megebédelni, teljesen mindegy. Tehát nem kapkodunk, nem idegeskedünk, semmin, sehova, nyugalom, hosszú élet ritka, úgyhogy ide szépen bejövünk.
És mehetünk kajolni. Nem tudom, mit árulnak itt, mit osztanak, de valamire befizetek, az biztos, mert... Nem, most rákaptam erre az éttermezésre. Most ilyen. Mert ugye itt benne nem akarok főzni, itt meg nem fog kiszállni egy ilyen parkolóba. Tehát ez a fő probléma, salátán pedig elfogyott. Úgyhogy marad az étterem. Így. Finito. Meg volt a kaja. Fú. De szeretem az olasz ételeket, tudod, ilyen egyszerű. Paradicsomos tészta, meg mozzarella sajt, paradicsommal, bagett, olívaolaj. Tökéletes. Annyira érezhető, tudod, hogy mitől egészséges egy étel. Egyszerű, tökéletes. Nem tudok rá mit mondani. Páron azt jósolták, hogy majd biztos, hogy most így magamnak csinálom, hogy kapkodni fogok. Hát akkor tévedtetek, kedves emberek, mert nem fogok kapkodni. Ugyanúgy fogok menni, ugyanannyit fogok pihenni. Nem azért csináltam a céget. Ha pénzt akartam volna keresni, még több pénzt, akkor elmegyek Svájcba. Volt rá lehetőségem, vagy van rá lehetőségem, nem akartam. Én a feelinget, pontosan ezt. Lejössz, Itália, megpakolsz, beülsz egy étterem, megkajolsz, este nyomsz egy Xboxot, ugye itt lesz majd benn. Én a feelinget keresem, mellé keressen az ember persze azért. Ne rosszul. Erről szól az egész, hát ez a kamionozás, hogy élvezd. Hát cserébe elhagyod a családodat, így van, tehát akkor ne szenvedve dolgozzon már az ember, legalábbis én így gondolom. Ha meg szar egy cég, akkor meg, ahogy mondtam, nem kell ott dolgozni, tehát akkor te vagy a buta, hogy ott dolgozol, akkor el kell menni olyanhoz, ahol élvezed, olyan pályát járni, amit élvezel. Na de hát az az én privát véleményem, úgyhogy mindenki találja meg az életben a saját kis helyét, itt pedig szembe velünk egy csodálatos tó. Hát most egy jó darabig ide nem fogunk lejutni. El akartam jönni személyautóval, de hát ugye nincs itt a személyautóm, úgyhogy ez várat magára. Már úgy gondoltam, hogy egyszer lejövök és körbe bicajozom. Vagy legalábbis bicajozok itt egyet, de majd. Szerintem ez még itt lesz 10 év múlva is, úgyhogy meglátjuk. A határon onnan tudom, hogy hova kell menni. Ugye nagyon egyszerű ez a kómói határ. Szüd-nord. Tehát neked mész először ugye az olaszhoz. Tehát az olasztól kilépteted az árut, a svájcihoz pedig belépteted. Oké? Mennyi? Az elv. És elmész oda az olasz S/N, svájci S/N. Ennyi. Mert ugye a másik, meg két oldal van, a másik pedig amikor N/S. Nagy kaland. Beadod, legyen meg a két bélyegződ, és lehet is csorogni tovább. Ugye el ne felejtsük a LSV kártyát, azt kikérem, ahhoz beviszem az autópapírjait, az kell hozzá, illetve ugye a tikettet ki kell váltsam, kilométert fel kell írjam, és nagyjából ennyi a dolog. Shell kártya legyen nálunk, vagy a tankolókártya, amilyet van, megy ez tök egyszerűen. Ha a határon lenne a spedíciód, akkor pedig ugye itt körbe vannak a speditőrök, van, aki benn van a vámnak a területén, van, aki pedig kívül van a városban, de ha nagyon nem találod, akkor kérdezz meg valakit, és akkor remélhetőleg fognak neked segíteni. De van egy információs tábla, ezt majd menjünk befelé, akkor bemutatom nektek, és ott meg fogod találni. Ezt sokáig én is tudtam, hogy van, de múltkor kifigyeltem, hogy van itt egy infós tábla, mert egyszer én bejártam az egész jó eget is már itt, mire megtaláltam a speditőrömet. Jó. Ha pedig úgy jönnél rá, hogy T-papírral, akkor lényegében, mint ahogy én is most vagyok, ugye csak elmész a két vámoshoz, és haladhatsz is tovább. Magasságra nagyon figyeljél, mert szokták mérni a kamionoknak a magasságát, úgyhogy centinként 100 frankot, tehát 100 frank magyarán 100 eurónyi a bírság. Azt hiszem 4 méter 5-tel még elenged, afelett már nem. Úgyhogy erre figyelj oda, főleg, hogyha alvállalkozó vagy te is, mert vannak bizony magasabb pótkocsik, és hát ne fizessünk feleslegesen. Tehát legalább a vám idejére, amíg átgurulsz a jegyesnél, a útlevelesnél, addig engedd le a pótkocsit. De ez nagyon fontos, bár erről fogok beszélni majd nektek az Út a Scaniáig című videóban,
hogy ezt csak úgy fogadja el a svájci, hogyha bele van építve neked a gomba, és gyárilag te tudod az utazó magasságot állítani. Én tudom. A Transcona kamionjaiba is lehetett állítani. Tehát ha te szintezővel leállítod, és itt azt fogja neked mutatni sárgán, hogy nincs kiszintezve, azt nem fogadja. Azt nem fogja elfogadni, jó? Tehát ezt így tudjad, és itt jössz jobbra. Ha üresen lennénk, akkor viszont a személyi soron, de ott fent írja is, hogy unloaded, vagy unloaded. Jó, és akkor ott van egy külön kamionos rész, megint csak a ticketet kiváltod, és már mehetsz is. Viszont, tehát hogyha üresen vagy, ide benne gyere, jó? Mert ezt ki fognak zavarni. És ez kellemetlen, visszafordít, mind a két irányból igaz. Tehát személy soron menjél üresen. Sehol senki. Úgyhogy ide becammogunk, általában itt szokott állni a sor. Ugye reggel van befelé dugó, este van kifelé dugó, tehát erre számolj, ugyanis az ingázók, tehát rengeteg olasz dolgozik. Tehát ezen a részen itt a német nyelvtudás az felejtsd el, Svájcnak nem német a nyelve, annak a svájci. És itt olaszul beszélnek. Nyugati részen ott franciául, angolul, északon németül. Hát angolul szerintem majdnem mindenhol. Nem kell megijedni, nincsenek sokan. És figyelj csak, annak az épületnek a végében látod, ott vannak a rámpák, hogy itt az a vámépület jobbra, és a végében van az a magas épület. Na, ott van a végében, ide is látszik, haletti látjátok, egy szürke oszlop. Na, az az információs tábla, oké? Ott tudod megnézni a speditőreket, hogy ki hol található. Itt pedig válaszol egy számodra szimpatikusat, kinézed, hogy itt vannak helyek, vannak, de bejöttünk egész ide előre is. Buongiorno. Grazie mille. Jó. Vamos. Figyelj, ha nagyon úgy érzed, hogy tumultus van elől, akkor meg tudsz itt állni hátul is. És akkor kicsit sétálgatsz, az emberek úgyis általában lustábbak, és akkor itt viszont nem fogsz beszorulni. Ugyanaz a probléma, tudod, hogy előre beállsz, akkor esetleg beszorulsz, azt mondja, megnézzük. Mehetsz itt jobbra, hát azok ott már valamit nagyon tréfálnak. Ez itt szimpatikus lett volna. Na nézzük be, ó, itt van üresen is csak. Erre gyere. Mert hogy volt itt egy Jamboree, hogy ezek itt leparkoltak. De mehetsz arra is, mehetsz erre is. Onnan két sávon tudsz kimenni, innen meg majd egyen, de így akkor legalább megmutatom nektek ezt az információs oszlopot. Úgy parkoljunk le, vagy én úgy parkolok le, hogy ki tudjak jönni, tehát nem állok rá a másikra, mert ha ezek nem mennek el, akkor rám állhatnak. Na és csak ott van az oszlop. Oké? Na az az információ. Szerintem így. Oké, így csocsi. Akkor még egyszer. Papírokat visszük, ugye az összeset, vigyük a személyes iratainkat, vigyük a kocsi papírjait az LSV kártyához, a Shell kártyát, kilométert írjuk rá a CMR-re, és azt hiszem, hogy akkor megvan minden, és egy tollat azért még vigyünk magunkkal. Oké, meg is van az pillanatok alatt, hát elvileg 30 percet álltam itt, és nem ment előlem ez a kis autós. Hogy kitoljuk, és na mi történt bent? Figyelj, kellett egyszer a forgalmi engedély az LSV kártyához, az ki volt írva, hogy hát tranzit és LSV kártya, ki volt írva egy ilyen jel, és beadtam ezt a papírt, kérdezett annyit, hogy cégnév, kompánia náme, azt mondja, Scania? Nézzek rá, hát mondom, Scania. Elkezd írni, mondom, várjál, mondom, de mutattam neki itt a bélyegzőtől, hogy adok egy stemplit, nézd meg. Rád mondom neki, hogy ez az ST22 Trans. Ja, akkor tolt a papírt, tette egy bélyegzőt, mert ugye, mint tulajdonos, ugye a Scania van benne, ugye bérkamion. Oké, tehát erre figyeljél. Elvileg kellett volna neki talán cent papír, de azt mondta, hogy nem kell neki, csak ki volt tévedve, hogy milyen papírok kellenek hozzá. Ennyi. Utána el kellett menni a 6-os ablakhoz, utána meg, ahogy mondtam, a Süd-Nord, tranzit, bam, bum, kész is van a történet.
Az bezáródott elvileg. Vagy csak még most. Aha. Nem értjük, miért ment el az ombra. Kell neki ugye az, hogy kifizetted a tikettet, illetve, vagy az a tikettet, hogy meg kiváltottad, meg a T2 papír. Ennyi. Startolhatunk is felfelé. Svájcba mielőtt elnéznél egy kijárót, ne nézd el, jó? Tehát az autópálya díja legjobb tudomásom szerint 85 cent, tehát majdnem 1 euró. Nem csak az autó, bocsánat, rosszul fogalmam, nem jól fogalmaztam. Ide bent, ahogy ide betetted a kis tappancsodat, majdnem az 1 euró per kilométer. Tehát lehetőleg ne kezdjél ki keresni ipari parkot, ne kezdjél el keresni semmit. Itt tudd, hogy mit csinálsz, mert az súlyos zseton lesz. Oké? Tehát mielőtt nagyon ki akarnál itt menni a strandra, akkor tudjad, hogy itt nem szoktunk így bolyongani. De egyébként azt hiszem 85 cent per kilométer. Hát ez nem éppen egy olcsó, úgy tudom, ez a legdrágább Európában. Tehát nem csak autópálya, hanem mindenért fizetsz. Nyitó kilométert, ilyenkor ugye felírod az LSV-jára, vagy beadod a gépnek, és kifelé menet, lezárod. Ez ennyibe fog kerülni. Jó? Úgyhogy toljuk neki. Meg is jöttem Venlóba, hogy akkor lássuk a benzinkutat. A pótkocsit már nem tudom leakasztani, azt 10-ig lehetett volna letenni a cégnél, tehát annyi dolgom van egyébként vele, hogy leakasztom, és akkor hétfőn majd mondják a további munkát, hogy esetleg rakodok valamit németbe és megyek lefelé, szóval ezt nem lehet tudni, ez majd kiderül, de egyenlőre csodálatos az idő. Ide a szállás az 7 kilométer, semmi probléma. Még nem döntöttem el viszont, hogy viszem-e magammal a laptopot. Bár videót nagyon kellene szerkeszteni, de azon vagyok, hogy lehet, hogy én gyorsan nekiesek és csinálok egyet, hiszen leforgatva le van, lehet egy vlog videót összerakok, elküldöm ugye fordítani, ennyi lenne a lényeg, hogy mindig egyébként előtte készül, nagyon ritka, hogy egyszerre 2-3 videó el lenne készülve. Úgyhogy, és utána elmegyünk. Besétálok, azt írták, hogy 5 óra után tudom átvenni a szobát, viszek egy hátizsákot, aztán ennyi. Este meg lófrálok Venlóba. Láttam már, voltam már, nem tudom, mit tudok csinálni bent. Hát most kocsmázni érted, én azért annyira nem akarok. Most oké, hogy egy radlert megiszok. Ugye én azt szoktam, én nem szeretem a sört. Bár tegnap képzeljétek el, hogy vettem ezt a Newcastle sört. Biztos ismeritek. Odahaza nagyobb bevásárlókban tudtok venni, ez egy barna sör. És ha én nem találok magamnak radlert, azaz citromos sört, akkor szoktam mellé venni ugye Sprite-ot vagy 7-Upot. Nagyon ritka, hogy én így pancsolok, de nem mondom, veszek mellé. Nem kellett, annyira adta most az a sör, jó hideg is volt, hú, annyira kellemes az íze. Nagyon jó volt. De itt valószínűleg beülök valahova, és hát beszélgetek a feleségemmel, ennyi. Alexékkal szoktam dumálgatni, WhatsAppolunk, vagy videóhívás, annyi minden van, tehát a távolság nem akadály, ennyi. Itt Hollandiában erre a táblára nagyon figyeljetek, mert ezt lehet, hogy sokan nem veszitek észre, de itt is vannak ilyen zónatáblák. Nem új keletű a dolog, ez nagyon régóta itt van. Tehát hivatalosan így nem te itt parkolni, hát nem lehet. Ezt csak úgy tudjad. Na most régen ezen a kúton úgy volt, hogy ha itt kajáltál a Burger Kingbe, akkor azt is beleszámolták a parkolóba. Hát, talán a teltházban. De most már nem. Ugye hétvégére a parkolás előtt nem tankolunk. Ja, és igen, ez Esso kút lett közben, régen ez Texaco volt, ez egy ilyen újítás. Tehát hétvégére ugye nem tankolunk,
Hát a kollégám oda beállt, hely van. Egy a lényeg, hogy valahogy távolba, mert itt elől szoktak váltani románok, illetve bulgárok, ez az Evals például az egyik cég, és valami iszonyat dáridó. Nem bántom őket, csak nem értem, miért kell senkit nem érdekel a román zene, vagy hát engem biztos nem. Húzunk egy tikettet, nyílik a sorompó, na. Illetve nem értem, miért kell. Tehát addig rendben, hogy beszélgetsz, megiszol egy sört, vagy kettőt, vagy hármat, de amikor matrészek részod magad, és nem állsz a lábodon, és itt fetrengsz, és kiabálsz, és csörömpölsz, annak nem értem, mi értelme van, de biztos valakinek tök jó. Itt a hűtősök szoktak állni, ide is állhatnék így, de mindenki ugye a WC-hez igyekszik húzódni. A lehető legközelebb mindenhez, én viszont a lehető legtávolabb mindenkitől és mindentől. Na, elindultam a szálloda felé, vagy a szálló felé, 8 km gyalog. Jó ezzel a pakkal egyébként így mászkálni, ez úgy, hú, de most az öltönyös nyakába tudnám akasztani ezt a pakkot, hogy figyelj, csezd meg, eredjél. Igen, na mindegy, jó, ne zsörtölődjünk, csináljuk. Na, a problémát lássuk ugye, hanem a megoldást, az pedig az, hogy 8 km-t le kell így battyogni. Ez pont jó lesz ilyen testmozgásnak oda-vissza, meg is van lényegében az edzés. Mit hozok egyébként magammal? Természetesen ugye a laptopot, a kamerának a kiegészítőit, vizet, törölközőt, egy váltásruhát. Nagyjából igazából ennyi van nálam. Pénz, iratok, telefon, töltők. Úgyhogy baromi jó ilyen pakkal így mászkálni, ez a legjobb egyébként a nyári hőségben. Tehát tényleg el sem bírsz képzelni, hogy elindulsz így 8 kilométerre, de ez a jó egyébként, mert alapból ugye a gyors gyaloglásnak a lényege, lássuk benne a jót, hogy akkor fog felvenni a pulzusod, hogyha terheled magad. Hát nem hülyék ezek, lehet, hogy átgondolom jobban, ezek nekünk jót akartak ezek az öltönyösök. Felmegy a pulzusunk, kardió mozgást végzünk. Aha. Hát, hogy csak ki kell mondani, kicsit beszélni kell róla, és már is rájövünk, hogy ezek nem hülye gyerekek, dagadtak a sofőrök. Na jó, én is az vagyok most. Igen. Na, mutatom nektek, hogy milyen környéken van a ház, ennek az utcának a végében lesz balra, úgyhogy egy nagyon-nagyon szép környéken található. Jó, és ez lesz itt a ház, itt a bokrok mögött. Velem szembe egy park van, úgyhogy el tudok menni sétálni, de nem fog, mert most jöttem vissza a városból, elmentem megnézni az angol meccs, angol-svéd második félidejét, megittem egy radlert, úgyhogy már úgy gondolom ez elég volt, és akkor van ugye kulcsom a bejárathoz, és akkor ennyi lenne a történet. Úgyhogy ez a házikóhoz, és az a szobám ott a második emeleten. Még itt most kora reggel szeretném nektek elmondani, hogy milyen volt így ez a szállás, milyen érzésekkel távozok, teljesen mással, mint ahogy ide jöttem. Ide úgy érkeztem, hogy egy nyűg az egész, mi a francnak ez, de próbáljuk ki, nyissunk a világ felé. És úgy távozok, hogy ez jó volt, ez tetszett nagyon. Nem a 9 km séta, bár most az is belefér, mert úgyis kell a testmozgás, hanem az, hogy egy normális helyen végül is megaludtam, reggeli az eszméletlen, tehát nagyon kitett magáért a házigazda. Reggel azért el tudsz menni egyből WC-re, zuhanyozni, ha akarsz le tudsz jönni sportolni, megint zuhanyozni. Egy teljesen más élményekkel gazdagodsz, amit eddig nem igazán ismertél, kivétel, amikor elmentél valamerre mondjuk nyaralni, és körülbelül ez az érzés, hogy dolgozol, de nyaralsz. És nem azt nézem, hogy most az én zsebemből, mert itt az én zsebemből kiesett 60 euró, hanem az, hogy este lementem egy pubba, megnéztem a meccset, megittem egy sört, feleségemmel bejártuk a várost, ugye a WhatsAppon keresztül küldtem neki, ő nagyon szereti ezeket a bejelentkezéseket, és megint egy élménnyel gazdagodtam, hogy milyen egy holland családi házban
lakni, ha csak egy éjszakát is, milyen a vendég szeretettel, szóval annyi mindent megismersz, és ezt ne hagyd ki, ezt próbáld ki, mert ez rohadt jó. Úgyhogy hajrá, küzdjetek meg a főnökötökkel, ha nem akarja, vedd ki a kártyát, és álljál. Nem, öreg, figyelj, van egy szabály, tetszik, nem tetszik, ez van. Harcoljatok érte, mert ez nagyon jó.